Na, már a videó. A faszom össze! Megy a disznósereg! Na! Mi van? Isten rakja! Faszom össze! Isten rakja belétek azt a jó gyumbolyos fasz, baszom! Mi? Valamikor te fog ezt kibaszott! Megbaszod! Kit érdekel, baszom meg! Gondolj nagy megbaszod! Adjál rá egy sört! Megbaszol, bazd meg, during! Ezek olyan hülyék. Na menjetek! Add már ide a szerekes videófont! Na, Videófon! én megyek elő! És nem érdekeltek, szopjátok ki a faszomat, az! Nincs! Fú! Jó van, de... Márku! Vág neked a gatyapad, meg egy himbrinyó megalakítanám. Nem jön, nem te! A kurva pókháló! Meg neked a gatya, hogy én meg a franci kurva is megirigyeli. Ezen kicsi bajuk van csak. Hú, baznak lesz. Te után dobod még egy... Nem, lesz itt egy fal. Leesett! Leesett egy Apád! Jó van, megdugjuk. Apád faszra esett. Apád faszra esett le. Hulla? Elindult! Nem 8, hanem 9. Még egyszer. Elindult! 9. Hogy dugtozik? Gyere vissza, te üres lápi! De videózom. Videózom. Kérem. Add ide. Megy. Ha megy. Én veszem. Add ide, csak hadd nézzem meg. Megy. Hol videózza? Eddig más képet. Én ezt nem a pénzre basszom. Faszomat, ha! Tessék, volt. Ott egy Dani, ott egy más. Telefonáljál le! Én tudogasson meg téged nyári világ itt az erdő közepén! Téged basszom meg a 260. Meg a 3 musz, meg az 500. Neked meg az 1 gigás, na! 1 giga. A faszom el fasz... Nekem az 1 giga nem zállatot okozott a gépben Még muszkol. nem lehet! Megeszed a kajetet és kiszorod? Fúj! Amit megeszél és kész, az az a tiéd, kisfiam. Rakjátok a faszomat, de pöcsögöttem, hogy merre? Pöcsömöccse, még följebb. Megbaszom! Még följebb. Még följebb kell menni, Dezső, vegyél. Na, Én veszem. én veszem. Jó pénzért vehettek! A pöcsömöccét, ah! Adjál csarul! Fogd be pofád, menjünk! Hozzád baszom a levelet! Hozzunk! Kivedd maga, nem most szerencsálga! Ugye, tesó? Igen, persze. Igen, na. Eltévedtünk, na gyere csak. Így néz. Nem tévedtünk egy. Aha, fasz nem! Mondom! Nem! Hogy ezt én fúrnál. Erik, no! 9, 10. Erik, hey! Vissza, gecis vagyok. Erik! 8. Nem mondtam, hogy a betonos út fele kell jönni, az Isten húzza. Mondtál itt az erdőben betonos uta! Hát egy állom már szép. Már úgy, hogy vagy betonos út. Hát valahol biztos. Na ugye? De a pöcsömöccsemet... Az erdőben biztos nincs, de az betonosron biztos van betonos. Kiabálunk, nézd be a semmi közepén. Ez a semmi közepe. Az Isten faszán. Van a ház, kiúszunk. Dögött csirke is van. Azaz, bazd meg, csináljunk egy kis grill. Na. Ott a grill! Ott a grill! Egy kell csinálni. Ott meg a nál. Hú, ez grill. Visszahúzza a faszán. Ne. Ott az után. Majd menjünk arra. Az Isten húzza a faszára titeket. Isten meg a 2 méteres fékegeség. De engem ne videózzál. Hát mi lesz? Lekamerázlak. Ne telefonálok. Ne telefonálja le engem. Amúgy igen, így van, ahogy ő mondja. Így van, tehetes beszólni. Vetkőzöd! Na, vetkőzöd az. Nem már a fősőt eszünk. Givi. A polomat nem baszom. Nem vetkőző. Hát itt a videó felmegy YouTube-ra, bassza meg. Milyen YouTube-ra megy föl? Akár majd Facebookra. YouTube-ra. Milyen YouTube-ra? Megy fel Facebookra. Meglát a bőrégékén, a széje veri a Hát inkább akkor YouTube-ra, mint Facebookra. Mi? YouTube-ra? Inkább Facebook. Facebook? Facebookra rakom föl. Teszem hány percem? 5. Kövör. Én mindenki enged videót, mondja már nekem ma. Tessék, akkor itt a másméz, vagy igazi cica fiú. Nekem most és egy kis cica batom. Na, itt.
Ne engedd videózzak ezek a segge. Hát ide, akkor nem telefonálok le. Na, hagyjál még! Hát, te büdös át. Na, kiértünk. Ne rakjuk. Jó van. Nagyon szexi. Hát, szexi legy. Erre közelítsünk, baszadékok. Minek megszólag ezt a ilyen? Tehát most jobb. Jó van. Elmehetünk itt a csapatja. Mi a fasz ez? Ügyes vagy, congratulations. Az Istennek a faszán. Ugarik engem. Na, Gabi. Jó van, bakai. Bejössz. Sprintelj neki. Gyere már, te náci! Hű az anyját! Tudjál megerőltetek. Tiszta gecsis vagy. Tiszta geci a kezem. Geci. Már nem kell valahogy verni. Hogy nem? Nem adom oda. A zsidit. Milyen szépen vagyunk, hogy a mutya tenyegedett neked is. Nem, akkor... Le kell pucolni. Lekaszabolod. Na, menjünk náci. Te büdös át. De büdös át. Az új cipőm, bazd meg, már nem új Az cipő. nekem se ne aggódja. Még a fülem megy, bazd meg bogarni. Márkó bátyán, Gabi bácsi. Meg én, itt a faszomba sétálunk fölfele. Amúgy igen. Na, Elve azt a telefonálót. a kutyafupik tök közel van, nem tudom még ennyire messzenek. Jó, nem baj. Nem Az azt a beszél. Nem adom oda. Ez az beszél, te büdös át. Nem adom oda. Ne hazudálja! Mit nevettel, ne nevetteljé! Igaz, Gabi. Mi van? Nézzétek, hogyan szerencsétlen. Dani. Mi van? Elrisznyod! Ilyen mint a kettő, szóval ne foglalkozzatok velük. Mi van? Nem lefele. Elbűncs arra szépen, kihívok annyi van. Jé. A tévétogony arra van fölfele, de ők arra mennek, hát most nézd meg. Hát beszagok. Fú, biztos szag vagyok, bazd meg. Márko vetkőzik, jó teszi, majd kiszom el. Na. Jani a kemény! Tűnik a fejünkön a cserepet! Na gyere, Jani a kemény! Az mi? Lophatunk cserepet! Ez mi? Hogy bement a tető, bassza meg a picsa? Nem adom, miért nem? És ott középen el. Látunk jönni a kemény! Abban van valami amúgy benn. Mi van benne? Van valami, tényleg, valami... Van ott valamiben, bassza meg. Mozog. Nem tudom, nézd meg, Gabó. Ne ott csinálj! A faszom megy be. Itt a Slender van ott. Nem erre fele kell menni. Itt elszüntelünk, oké? Ha a Slender van ott. Egy kicsit elbújtózunk, oké? De nem erre fele kell menni, fiú. Hát biztos, hogy nem, úgyhogy menjünk. Hát akkor inkább menjünk vissza. Rugorjunk rá, hogy tonyába rövidik ki már. Hát na. A picsába. Nice, madár. Ich bin Laden auf mich. Na. Fú. Fú. Tiszta geci, nézzétek milyen szép. Látjátok? Sok rajtad az alvatja. Rajtad meg a sok szakban. Annak idején folyékony voltam. Ez is. Meg én is. De az én lábamon folytál végig. Minden bazdmeg, anyád is így kell. Ez hülye. Ha? Mi? Dani. Akarsz körszakát? Akkor többen faszomba. Roland, narkos vagy. Akarsz körszakát? Akkor kapd rá a faszomba. Ezek hülyék. La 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 la. Hey! Meg van bolondulva mind a kettő. Egy fogadban az a köpköd a lámpűt. Egy fogadban azt is, hogy így tombolán nyerted. Ez hülye. Kocsi. Hol a kocsi? Tényleg ott jön?
Márko egy striptizel, ugye már? Roland, darkos vagy! Jó van, akarsz köszönhet? Kap be a faszomba. Erre kell menni, fiúk, pályán vagyunk. Itt jöttem lefelbani Villám McQueen, komolyan mondom én. Aha, igaz. Az Istenem rás, köszönöm. Isten verővel. Jaj, kocsi. Halló, menjünk arra. Nem adom. Na, menjünk. Nem adom. Erre kell menni a tévétoronyhoz. Nem tudom, nem problémák. Erre közelebb van. Hát ez a belső út azért az elég sáros, de ha gondolják. Ja, jó. Köszönjük. További szép napot. Megrúgsz a főn, megyek. Mert A bicikl, hát igen, sáros, mondja körül. jó tudtam, hogy erre kell menni. Fú, tiszta gecsis. Keszi fej, Azért. bazon. Márkusz, te hogyan szereted a tojást? Megmorzsolva. Fúj, bazd meg. Van két út. És az. Arra kell. Keszi az út. Amúgy igen, az én tudom, hogy kibben kutyafasza. Nem baj. Erre is jöttünk volna, mindegy. Hát igen. Itt elbiciklis, úgyhogy tudta, hogy erre kell menni. Fúj. De bassza meg a picsa már, hogy néz ki ez így. Pöcsömöccse. Adja, csavar húzott. Nézd már, nem itt. Ez jó videó lesz, fiúk. Aha. Vágottáink. Meg mi a rák Van a amúgy? fő. Gabó, hallod, az mi a rák? Az a Itt háromszög. van, le lehet menni itt az útra. Az a háromszög, az mi az? Hát erre lehet lemenni. Itt meg van jelölve a fa, hogy itt az út. Amúgy, nem i- tévedsz el. amúgy igen. Elhagytad a cipődet, már hogy tegyed magad? Ott van a bakancsod, a téli bakancsod. Nem kellett volna télen aludni addigából. Nem aludtam. De én ástam magamnak egy gödröt, bazd. Az puma? Nem. Nem puma. Ez ilyen babaruci. A faszom van. La. Hát én olyat fogok ásni most. Hát akkor nem kell. Ez milyen kocs? Ez milyen? Jaj. Fú. A frame, a töltőm, akkor a kész. Mi a dajnak az a playboyos? Ja? Milyen? Random. Én nem láttam, nem mutat? Mi az, hogy? Mi az, hogy nem? Na itt már kezd tisztulni az út, fiúk. Berégék, biztos ott van mellivel, ja nem? Nincs a... Veled sose lehet. Ott vannak hátul, nézzétek. Áj, Roland! Te narkós fasz! Mi? Milyen bécsi szeretről van? Mucsi a olyan szeretről. Hát a ízű, na? Add ide. Nem adom. De add ide már, meg kell Most én vedi az a... Hey, add ide! De már mióta a te kezedbe van? Nem veszed el, nem veszed el. De tényleg ne is beleszem ide, kell. De hadd videózom. Narkos vagy! Én videózom. Már. Na, menjünk sem. Na hát értsd, nem érd. Nem adom. Add ide! Nem adom. Narkós fasz. Telefonoddal vagy. Menjetek csak előre szépen. Egy benne ki, hogy legyél! Ez az. Én nem leszek benne. Aztán miért nem? Roland! Roland! Narkós fasz! Roland! Hogy estél? Mesélj, padd meg itt a vargányó! Náci! Na, majd tudjunk a tévétoronyhoz videózhatok ki. Én nem akarok. La. Itt a net. Hány perces a videó? 13:41. Csak, na végre. Egy ilyen 20 perc. Szia Dani! Add a fasz! Szia Márk, itt a Dani, ott a Márk, ott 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 a Dani. Te látszik! Így van a két. Ketjük fel! Ennek pofázzál! Kap be! Szakad az gömítő. Na, már negyed óra lassan megvan. És minden is meleg az aksó. bazd meg! La. Tévét, hogy nem hittem volna, hogy ilyen messze van. Na, én is. Bejössz hozzám zabálni! Töltött káposzta lesz, gyere fő. Hozom már a baseball ütőt! Jó van, én meg hozom, bazd meg a bowlingoljóba. Oda névnapot. Mi az, bazd meg, saláta? Ne hozzak hozzá egy szetet? Hülye. De mit csinálsz? Te, franci kurva! Mindenkinek viszkint a picsája. De viszket picsájuk! Jó van, rajta vannak a vargányak. Már kocsítál. Nem kéne megkóstolni? Megkóstolom a salátát, ecetet adjál hozzá, azt megesz. Nincs ecet. Nincs ecet. Nincs ecet. Ecet. Tetszere. Most minek álltunk már? Nem tudom. Erre van amúgy, csak idegenesen kell. La. Erre ment a nőcike.
A baseball ütőjével. Legszívesebben biciklivel jöttem volna, fiú. Azt hiszem kikapcsolt a telefonom. Így aranyos. Rólán. Rólad. Menjetek már! Nem. Most telefonozik az udvar közepén. Rólán. Rólán. Tanultam meg a fasz kiverni, mint Márkos fasz! A Márk is eltanulta meg a faszát kiverni, mint főzni. Ez jó, ringyósztár. Mi a... Get is a picsa. Így ba. Aj. Ej! Te! Hova viszel minket? Inkább megyek a vízbe. Hát inkább megy a sarba. Hogy a mamának összesározzuk a házat. Miért ezt ki ez nagyon? Hát hozzád vissza. Nem, hogy az a 50 éves pláza kurva. Elkezdi, hogy pláza cica, aztán 50 éves kurva basz meg. Nem besírtam. Azt mondta a mamád 50 éves. 50 éves kurva. Pláza cica. Forodjunk meg. Mindenki is ringyó. Azt hiszi, hozta. Kis is ringyó. Azt hiszi, hogy szár. Mert azért, mert bennük az, aki bejár. Milyen út ez, basszus? Ja! Hát visszafele megszenvedünk. Azért, mert csak bennük az, aki bejár. Ki bejár a fasz. Dik az mi? Ott ezt akad. Elhagytad a pólódat, nem a tiéd. Ne, az meg rajtad a melltartót. Bazd meg, itt meg száraz az út. Roland, miért száraz az út? Hát milyen? Ki gurulni? Hát én nem burul, de ennyien távol van itt az a izé. Itt a tévétől bazd meg még 5 kilométerre van. Ezzel arra fizetek 5 forint, 10 forintra. Na gyertek már. Mi van? Most elég. Jó van. Gyere, Gabi, menjünk előre. Szopni. Mentek szopni? Kicsis ringyó. Azt hiszi, hogy szár. Csak azért, mert bennük a fasz kibejár. Ez nagyon nagy gecsis. Jó. Azt hiszi, hogy szár. Csak azért, mert bennük a fasz kibejár. Kibejár a fasz. Cow, our fine. Hey, fucking shot, guys. Yeah. Gabó, Igen? amúgy letöltöttem a Heroes-öt. Jó van. Hol? Hány giga? Nem, már meg volt, csak azelőtt letöltöttem amúgy. Ja, mekkora? Így létáltam volna a 4,3-ot. Már rég meg volt azelőtt, amiért költöztünk, tudod? Hát én azt még nem látom a tévétől sehol. És tudod, hogy megy? Very high. Kinek nem? Nekem csak 12-ben maxon nem. Kinek nem? Hát a P3-as vitte maxolló izébe. Fie, a fullos emberek vs fullos növények, melyik nyert? Szerinted? Növény. Dani? A növények. Az emberre. A növények. Ott a kantja, te ilyen visszatölti az életét. Hallott, Pali, alkomatán toltam, és a növények nyertek. Elmondom. Simán. A növények azok erősebbek. Hát a túlerőben vannak, az tudnak kivélni. A növények azok jobbak. Baszni húdásra. De itt fölfel megyünk, mert fölfelre lesz. Akkor most erre vagy erre? Fölfel. Én nem tudom. Fölfel jöttek én. Gyertek fölfel. Le? Fasz. Fel. Hát de a tévétől nem látni sehol. Sanyi? Fölfel ez a fasz. Pista. Isten faszától is. Van GPS-em, van térerő. Van GPS? Van térerő, nézd már meg. Mi? Már lassan 20 percen megy a videó. Leszarom. Roland, mikor érünk oda? Márkos fasz, mikor érünk oda? Hol? Ja. De mi a picsi vissza? Hol? Ott van. Ott a teje! Nincs is messze. Talán nem, bárd meg az Andalás bőgyönket volna hívni.
Roland. A Zige! Zig nem bozotozó. Hogy végigmennék ezzel damilosan? Damilosan, hát felpattannék a 4 kerekűre, azt Ja, John Deere-en? az a Zige a vágod! Fújós! Azt a rohadt! Visszautat. Vissza fel az országot felmegyek szerintem. Melyik hetem az az álláskari? Gabó, Van az az állás? megfogod a pólom. Aha. Jó van, meg. Na. Hol ennek olyan puncsisodó van? Ez olyan mama puncs. Erdője. Élet egy puncsisra állt, amit beszél. Fiamal. Te! Én még naptam volna. Mit? A kurva anyját. Add meg! Kocsiba garázsra jár. Csúszik ez a geci? Jaj. 21 perccel megy a videó. Hát innen le nem ugrani. Meghalni. Mi az? Honnan? De máskor. De hova mész? Ha elejtem nekem a telefon. Hát az én gyanom nem megy. Ott a város. Tényleg. Ott a fejtük ki meg. Várjál. Terőinnek tűnik, azt amúgy visszahoz. Ott a város. Ez meg egy kibaszott nagy lejtő. Amin én most nem megyek le. A gépre aztán utazta végignézzük már a Jó van. Amúgy a videókat majd lemented a gépemre? Meg Farzen is. Ezt a videót? Ja, a többit is. Jó, van egy pár videó még ott. Jó van. Basszat meg a basszat. Meg Dani, rólad is. Mi van? Mi? Pár videót. Vannak ilyen... A nuladás mindek rajta van. Ezen? Igen. Az Hát full. nem olyan kártyám volt eddig is. A gépen is rajta van, most az enyémen. A Dani telefonján rajta van a Tudom, A- hogy nekem is rajta van. Mi a neve? A Hi-Fi, meg a veszekedők, nem? Amikor ti veszekedtek. Nem, az ön telefonján csináltuk a nagy gameplay videót. És rajta... Videó, nekem nincs. Ja, basszai. Ne bassz szét a fát! Neki a pár fész, baszadék. Mi van, baszadék? Adjál már egy sört, nagyon megijedtem. Az igen. Az Látom, igen. hogy beláll a lábamba, hogy szét mentő. A telóm marad egész bám. Vedd most el. Menjünk. Elkölt a fán. Bassza meg. Szúnyogok megesznek minket. Akkor most ki fogunk menni a diába? Vagy hova? Én lehet, hogy nyáron megyek, tuti. Hát, én nyáron megyek szerintem. Muszáj lesz, mert anyámmal tele van a faszom. Mi van? Kimész? Nézzél föl, bassz meg. Mi a náci kurva helytem? Most komolyan föl kéne mászni. Áj. Mész ki, Gábor? Mi? Meddig mész ki? Nem tudom. Hát Az mi? leszarom, fölmegyünk. Az mi? Hát a tévétől akkor menjünk, akkor kénytelen leszünk ott menni. Ott vannak a padok, le tudunk ülni. Bünteljünk fel. Aha. Amúgy igen, más tasztolni. Csuszikám, úgy vigyázz! Elcsúsztatok. Falevér fog! Hol fut egy náci? Hátam meg. Áti! Kottes spritze! Most készült van, mi? Na, ez jószam, bankás. Bassza meg itt biciklő. Ismerem ezt a szerpet. Hé, ez bicikli után, nem tudtad? De, tudod. De akkor kérünk az azéliásba. Hát igen. Hú, bassza meg a... Jó, de csúszik. Tudod, hogy félek itt már? Ez teli van ugratóval. Ez bicikli út. De ugratók is vannak itt. Látok valamit. Megettünk, muchacho! Anyám, borogat. Ez legalább nem kopik el a cip. Kopik el. Jaj! Meggyüttünk! Mondtam, hogy viszont egy ugrató. Mik? Ez 5 kukat rajtam maradt. Jaj, ne! Ez büdös. Mondtam, hogy gyere.
Hát bassza! Meggyűjtünk! Ez nagyon nagy! Kemény fél órát értünk ki. Szép! És föl lehet menni a különböző szerszűzre. Nyúlónulásidnek megint elvégezte a feladatot. Ja, körülbelül az ma nullasidnöknek számít. Fél órás kiadás. Fél órás kiadás. Lefele már izéval. Én vagyok nullasidnök. Elértem a cél. A tévétorony. Fiam, zá van. Nem. Itt van nappal. És már régóta jöttem. Ezt ki használja egyáltalán? Elvaj, hagyját ez van. Itt csak szórják, ez nyitva az ajtó. Ide nem kell pénz? Nem tudom. Mondtam. És ez most ingyen már itt menni. Már régóta jártam itt. Fel lehet menni ide. Aha. Ne szívas. Ez milyen fullos hely, és még vécé? Hát nyugszik itt? Kihagyom, nincs olyan. Az ma igen. Ahol mások emeltem volna lift. Eddig is volt itt lift, én úgy tudom, hogy nem. Rosett tudja. De ez már mi? Menjünk oda ki. Itt van állítólag, fent egy ebédlő. Anyád, ez mi a geci? Igen. Hát persze. Akkor az is át lehet más. A fasz, hogy vihet át másztál elsőbb, az még kitöröd a lábad. De nyuga. Milyen nagy. Amúgy igen. Hú, ez... Itt simán át lehet mászni, hallottad? Tudod? Persze. Nem. Mivel látod, ide? Nem, szaggatott. Ja, jó van. Ja. A tévétorony elértem, én vagyok nullanulásidnök. Ne érted, de csak a két kulcs. Hát ide, hát ide. Hát tényleg. Bugaj. Tudom. De megérzés szólt. Ez nagyon nagy érzéklet. Már 10 éve legalább nem voltunk. Hát kb. Az most kritikus. Jöjjünk le. Bazd meg, ez a cipőre ráfejön most. Még egy kukat is van itt bent, bazd meg. Olyan. Szóval, kemény fél óra alatt megmásztuk. Ja. Hát igen, keresgéltük, nem találtuk meg. Bázd meg, tiszta száz. Szóval, Nézzétek, milyen szép a cipő. ennyi volt. Miért még ne fejezzük be? Ne fejezd be, még a visszaút hátra. Ja, A visszaút, ez is fölveszünk. Na milyen cipőm, srác? Vagy adjuk le 2 részben, vagy egy részben. Szerintem egybe. Egybe? Akkor ez a külön kiadás, nullanulásidnök és a külön kiadás. Ja. Köbö. Kávé. Hát csak nem a tévétoronnyal. Ja, nullanulásidnök és a tévétoron Survivor. De büdös lett a lábam. Nekem is. Hát bazd meg, ezt végig fogom nézni, örülni fog neki. Miket tett? Boldogság lett, amikor meg lett a pénz. Milyen jóban nagy ez a cipő. Abba érdekes,